Ez itt az Életjelenetek, dr. Illés Nórával és Nagy Ágival. Na, miről szól a mai epizódunk, az első epizódunk, hiszen ez egy sorozat lesz, amiben a vezérfonalunk tulajdonképpen ez a könyv, aminek az a címe, hogy 4 órás munkahét, és nem mai könyv, ez biztosan sokan ismeritek. Én is 2010-ben olvastam először, ugye most már 16 évvel ezelőtt, és akkor nagyon sok kaput megnyitott az elmémbe, hogy ezek a dolgok lehetségesek. Én akkoriban ez nagyon mély benyomást tett rám, és a könyv végére azt éreztem, hogy én is nagyon szeretnék így élni, de hát ugye ott voltam egy pici gyerekkel gyesen, gyógyszerészként dolgoztam akkoriban alkalmazottként. Ezek a dolgok, amiről itt szó van a könyvben, nagyon-nagyon távol álltak akkor az én életemtől, úgyhogy ez egy vágyálom volt. És hát 3 héttel ezelőtt ez a könyv előkerült a polcomról 15-6 év után, és elkezdtem olvasni. És az történt, képzeljétek el, hogy 1,5 oldalt olvastam el 2 óra alatt, mert folyamatosan fel kellett kelnem a fotelből, és olyan izgatott lettem, hogy te atyavilág, teljesült, ezt élem, és ez a mondat is, igen, így vagyok jelen az életemben, és annyira örömmel és boldogsággal töltött el, hogy Ágit fel is hívtam, hogy képzeld el, van ez a könyv, és képzeld el, Ági, hogy így élek, és nem csak én, hanem ő is így él, tehát tök jó, hogy ebben... Igen, és én nem olvastam ezt a könyvet, de egyből megrendeltem, hiszen úgy voltam vele, hogy mindig lehet valami újat mutatni, és azért nyilvánvalóan nem feltétlenül teljesen igaz a 4 órás munkahét, és majd erről is fogunk beszélni, tehát ugye a részünkről. Van, amikor 4 órás, de hogy mennyire résen kell lenni, hogy mennyire föl tudjuk tölteni a naptárunkat, az életünket olyan dolgokkal, ami mondjuk, én úgy szoktam írni, hogy alibi munkák, de ilyen hasznos tevékenységek, amik igazából nem hozzák meg azt a várt életszínvonalat, amire vágyunk, de cserébe másoknak el tudjuk mondani, hogy mi mennyire hasznosak és ügyesek vagyunk. Most a Teszőszváros jutott eszembe, a könyv kiskoromban meg volt, ahol mindenki hasznos. Thomas és a gőzmozi, az is hasznos. Tehát hasznosnak érezzük magunkat. Na, erről is fogunk azt hiszem sokat mesélni, hogy hogyan is éljük a napjainkat. De egy fontos momentum van itt még, hogy múlt héten jöttünk meg, ugye 3 napos csendelvonulás volt Pogányba, a Diófaligenbe, ahol 10 hölgy volt jelen, és hát erre én vittem egy nagyon szép ívet, ahol mindenki meg tudott érkezni a saját maga csendjéhez, és a természethez kapcsolódott. És valamiért, amikor én erre készültem, és pakoltam össze a cuccomat a táskába, akkor folyamatosan ez a könyv el szeretett volna jönni. És nem értettem, hogy miért rakjam bele, hát én nem fogom ott ezt olvasni, nem erről szól. Azt gondoltad. De hát úgy alakult a táskám tartalma, hogy pont belefért. És akkor így bedobtam. És az történt, hogy ugye nyilván nagyon sok mindent hozott a résztvevőknek főleg a második nap önmagával töltött ideje és csendje, és azt éreztem, hogy útravalóul ebből a könyvből hozok nekik pár gondolatot. Tehát így köszöntünk el egymástól, hogy ebből a könyvből olvastam fel, és bizony kapom a visszajelzéseket, hogy már ő is megrendelte, ő már el is kezdte olvasni, tehát ebben nagyon sok olyan mondat van, amit érdemes ízlelgetni, és azt hiszem, ez nem az a fajta könyv, amit így gyorsan olvassuk el, pipáljuk ki, hanem ez tényleg érdemes sokszor egy-egy bekezdést hagyni, magunkban dolgozni, akár napokon keresztül, és figyelni magunkat a napjainkba, hogy hogyan is nyilvánul ez meg. Ugye te elolvastad villámolvasással is. Igen, mert hogy ezt a módit most kezdtem elsajátítani, és úgy gondoltam, hogy akkor nézzük meg ezzel a könyvvel kapcsolatban, hogy ez hogyan működik, úgyhogy
nyilvánvalóan itt ez az első villamolvasásos könyvem, de nagyon kíváncsi vagyok azzal úgy is elolvasva, tehát, hogy ugye ezt én például tegnap kezdtem el úgy igazán a klasszikus olvasási módszer szerint olvasni, és akár most is behozhatom, hogy mi volt az első olyan megállító gondolat, amivel én nagyon sok embert látok megállni, amivel megállítja magát, és nem is feltétlenül gondolja, hogy megállítja, mégpedig az, hogy hát én ezt már tudom. Amikor azt mondjuk, hogy igen, tudom, és tegnap este például erősebb volt bennem az, hogy de hát én ezt már tudom, ahogy ugye te is mondtad, hogy nyilván én egy másfajta életből jövök, nem az alkalmazotti szférából, de nagyon szépen meg tudtam én is úgy tölteni a napomat, hogy rendkívül hasznos voltam, de átalakítottam úgy az életemet, hogy tegyük fel, hogy mondjuk ez a 4 órás, heti 4 órás, tehát hogy erre azért figyelmeztetni kell újra, hogy nem napi 4 óra, hanem heti 4 órába. Van, hogy olyan hetem van, hogy a valódi munkával töltött időm, ami értelmes, hasznos, eredményt hozó, az tényleg 4 óra, és azt gondolta az elmém, hogy hát én ezt már tudom. De itt van ez a nem tudom, nekem a bővített kiadás van, mert én úgy látom, hogy ennek van a mostani már egy ilyen bővített kiadás, hát baromi vastag könyv, és nem mondjuk már azt, hogy tényleg ebben a nem tudom 200-300 oldalban nincsen semmi olyan dolog, amivel mondjuk még jobbá tudom tenni az élet színvonalamat, vagy nem is tudom, hogy írja a legelején is, hogy nem az a lényeg, hogy te most kapsz egy újabb sablont, 10 tippet a 4 órás munkahéthez, hanem egy olyan életstílust, így van, azt hiszem, életstílust alakít ki, amit mi már kialakítottunk, függetlenül attól, hogy most van ez a könyv, avagy sem, nyilván neked már ott volt az elmédben, de hogy mennyire fontos az, hogy megálljunk akkor annál a mondatnál, amikor azt mondjuk belül, vagy hangosan, hogy én ezt már tudom. Mert ezzel megállítottuk magunkat valami új előtt, amivel jobbá tudjuk tenni az életünket. Igen, hát erre szoktam én mondani, hogy van ez a szép mondásunk, hogy a tudás hatalom. Én ezt úgy szeretem használni magamnak, és magamnak is idehozni szem elé, hogy erre figyelmeztessem magam, hogy az alkalmazott tudása hatalom. És ugye ez az, amit meséltem is múltkor, hogy bármit tanultam, bármilyen új alternatív gyógymód, önismeret, spiritualitás területéről, addig nem kezdtem el újat tanulni még abban, a megtanultban nem szereztem tapasztalatot, nem kezdtem el alkalmazni. Igen, ez csak egy kis kitérő. Na szóval itt útravalónak egy pár mondatot akkor hoztam, és arra gondoltam, hogy itt is egy 2-3 mondatot olvasok fel ebből. Ez rögtön az elején, tehát a 13. oldalon már ilyen gondolatok fogalmazódnak meg a fiatal emberben. Akkor volt ugye fiatal ember, hát most azért eltelt 20 év, de egy amerikai, most is fiatal egy amerikai fiatalember gondolata és tapasztalásai. Az emberek nem milliómosok akarnak lenni, hanem azt akarják átélni, amit hitük szerint csak milliókon vehetnek meg. Ugyanis nem arról képzeleksz, hogy van $1 millió a bankban, hanem arról a tökéletesen szabad életstílusról, amelyet az 1 millió vélhetően lehetővé tesz. A kérdés tehát a következő. Hogyan valósíthatja meg az ember a milliómosok tökéletesen szabad életstílusát, annélkül, hogy ahhoz meg lenne $1 millió? Milliómosok életstílusa úgy, hogy nincs meg hozzá az $1 millió. Tehát felül kell vizsgálni a munka, élet, pénz, egyenlet legfőbb feltételezéseit. Igen. Úgy szoktam ezt fogalmazni, hogy ez olyan alaptégla, ugye, amit nem kérdőjelezzünk meg, valahogy mindig arról az alapról akarunk valami jobbat építeni, de mi van, ha már az alapot kellene felülvizsgálni, és mondjuk egy ilyen alaptéglát kivenni, és ugye ez az, amit mondok, hogy lehetséges. Igen. Lehetséges, és itt vagyunk mi. Na, így van, és ez a lényege szerintem ennek az első epizódnak, ez az egy mondat,
vagyis ez az egy rész a könyvnek, itt még 13. oldalon, tehát még igazából szerintem bele se csapott a lecsóba, hogy kívülről úgy tűnik, vagy nem is tűnik, mert ugye mi így éljük az életünket, igen, hogy tényleg az látszik, mintha mi valami milliómos életet. Ilyen, tehát itt lenne egy ilyen korlátlan, igen, vagyon, igen, és csak akkor engedheti meg magának, igen, azt az ember, hogy a napjait úgy alakítsa, hogy szabadon rendelkezik az ideje fölött, és erre is van emlékszem, egy jó mondat, csak még ne ugorjunk annyira jó előre, mert szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos, hogy mi pontosan azt éljük, meg kinek milyen milliómos elképzelése, tehát ugye ez nyilván annyira egyedi, de én azt gondolom, hogy kívülről tényleg tökre az látszódhat, hogy az Ági is, meg a Nóri is, így nem tudom, dúskál valami térdig érő mennyiségű pénzösszegbe, ami miatt megengedheti magának, tehát ez a feltétele annak, hogy megengedhesse magának azt, hogy ő, mi van ma, csütörtök délelőtt, és ezt tegnap beszéltük meg, hogy itt üljön, és mondjuk egy ilyen podcastot fölvegyen. Igen, és ugye azt, hogy tegnap beszéltük meg, ugye nagyon sok mindent megteremtettünk mi az Ágival az elmúlt években, nagyon gyorsan. Tehát azt gondolom, hogy egy elég nagy teljesítmény volt, de ugyanakkor játszi könnyedséggel hoztuk le az ománi utat 2 hónap alatt. Tehát igen. egy ománi elvonulást 2 hónap alatt, mindenestől. Honlap készült, Facebook csoport, kinti turizguide, szállásrepjegy, programok, minden, és ebben nem fáradtunk el, játszik könnyedséggel, hiszen majd erről mesélünk, hogy mi hogyan is teremtünk. Igen, nem, az nem megint egy másik, valakinek használok. Így jegyzetelni kéne, hogy jegyzeteljetek a kommentben, hogy miről beszéljünk. Mert de hogy jó. Azért tudjuk ezt megtenni, mert ahogy a könyvben, hát ő így használja, hogy új gazdagok, ez a kifejezés, hát amit igen, használ. Magyarországon ez azért más jelent. De mondjuk, igen, de itt a könyvben igen, így fogalmaz, hogy pénznemei az idő és a mobilitás. Ó, a legjobb. És életstílus tervezésnek hívja ezt a igen, fajta, amit ő leír, életstílus. Idő és mobilitás. Na most azért képzeljétek el, hogy amikor én ezt olvastam, gyesen lévő anyukaként egy 1,5-2 éves leányzóval voltam otthon, háztartással voltam, tudtam, hogy nem a patikából szeretnék nyugdíjba menni, tehát már elkezdtem tanulni, hogy fogok vállalkozó lenni, tehát a vágy akkor is ott volt bennem egy szabadabb életre, de amikor ilyeneket írt, hogy az idő és a mobilitás, hát hol volt nekem akkor időm meg mobilitásom gyesen lévő édesanyaként, és utána ugye lett még egy gyermekem, tehát hogy igen, hogy fokozd az élvezeteket, hogyan ne legyen időd a klasszikus. Igen, tehát hogy nagyon sokszor mondhattam volna, igen, hogy nincs időm, az egy más kérdés, hogy hamar fel is ismertem, hogy ezzel a témával foglalkozni kell, úgyhogy nem véletlen képeztem magam ez irányba, és ugye már az idővel való együttműködést tanítom, nem időgazdálkodást. Igen, és van is a kurzusod a Nők a Neten oldalán, az időt kérek. Időt kérek, egy kurzus, más szemléletet adó kurzus. Ez is nagyon jó. De tulajdonképpen itt az idő és a mobilitás a kulcs, hogy azért tudunk nagyon gyorsan létrehívni olyan dolgokat, ami egyébként biztosítja a megélhetésünket is. Igen. Mert van időnk arra, hogy kreatív elméből, szívből teremtsünk, igen. És van mobilitásunk, hogyha kell, akkor holnap. Igen. Vagy ma. Nincs halogatás. Igen, nincs. Ez ugye szoktam mondani, hogy vizsgáljuk meg a szótárunkat néha, amiket így mantrázunk magunknak minden nap, és egy nagyon fontos dolog, és nagyon sokat ad energiában is, hogyha majd helyett elkezdjük a mostot használni. És az ilyen kidobált pecabotjainkat, amit így mindenkinek így kiszórtunk, hogy jó, majd fölhívlak, majd rád írok, majd, mi van, ha nem majd, hanem most. Igen. Úgyhogy eldöntöttük, hogy vesszük a podcastet, kérdeztem tegnap Ágitól délután, hogy
Mikor mondta, hogy holnap, mondtam jó, és akkor ezt így vesszük. Így van. Nem vártuk meg, hogy legyen stúdiónk, vagy nem is akartunk ilyenben gondolkodni. Nem. Semmi extra. Nem, pedig ezt is olyan jól, tökéletesre lehetett szabni, nem? Tehát olyan mikrofont venni, ezt még emlékszel, Omára vettem, hogy már akkor kigondoltuk, hogy milyen jó lesz majd, ott nem tudom, mit csinálunk a mikrofonnal, de meg volt a... Hát, hogy a szertartás, ugye volt csillagszertartás, meditációk, és akkor ugye fölteszem a meditáció alatt, és jobban veszi a hangot, fölveszi a hangot, de aztán ez ott elmaradt, és most kezdtük el használni. Igen, és tök jó, és nem szőrös, hogy a szelet, meg a nem tudom mi a jóistent fölfogjon. Úgyhogy elkezdtük így, a kertemben, itt mögöttünk mennek akárkik, az előbb becsöngetett a gázorral leolvasó, beleordított a videóba. De az is jó lesz, mert abból csinálunk szilveszterkor egy röhögős videót. Igen, ami lehet, hogy csak mi röhögünk, de... Igen. Na, mi van még benne? Na, úgyhogy tehát ez azt gondolom, hogy egy picit még itt álljunk meg, hogy tehát lehet úgy ezt az életstílust élni, hogy nincsenek korlátlan és nagyon bőséges anyagiak mögöttünk bármi okból kifolyólag. Igen. De az is lehet, hogy éppen van. Így van. Tehát, hogy igazából nem az a lényeg, hogy van vagy nincs, hanem az, hogy nem tényező, hiszen az idő és a mobilitás, ami pénznemünk, vagy hogy is van a könyvben. Igen. Tehát, hogy a pénz az a következménye az értékteremtésünknek, és nem engedjük, ugye ez egy régi kondíció, hogy a pénz határozza meg azt, mert a könyv is ezt mondja, hogy ha majd 1 millió, vagy 1 millió, úristen, dollár, jó? Inkább elé is teszem, 1 millió forint, az már lófasz, bocsi. Tehát ilyenek lehet, hogy bele fognak kerülni, vagy 18-as karika lesz. Tehát, hogy 1 millió dollár, vagy mit 100 millió forint, kinek mi az, hogyha majd lesz annyi, 10 milliót szokták még egyébként mondani, ha 10 millió van, akkor majd nem tudom, meg fogom engedni magamnak, hogy egy saját vállalkozást indítsak például. Vagy azt az életet éljen, mondjuk ha van 100 millió bankszámlámon, vagy befektetésbe, akkor ha egyáltalán eljutnak mondjuk odáig az emberek, hogy tudják, hogy mi az a pénzösszeg, ami a vélhető szabadságot megadja számukra, mert nem biztos, hogy erre tudunk mondani. Igen, konkrétat. Vagy kell mondani, de az érzet ott van, hogy akkor engedhetem meg magamnak, ha van pénzem, és ez egy akkora bullshit, hogy emögé bujkálunk, hogy van-e elég pénzem, mert lehet, hogy van annyi pénzed már rég, de miért nem csinálod? Ott volt tegnap például ez a fickó, autót néztünk nála. És azt ugye nyilván ő is beleesett abba a klasszikus magyar életstílusban, hogy agyon dolgozza magát vállalkozóként, hát vállalkozóként meg überdurván nagyon tudjuk magunkat dolgozni, ha akarjuk, vagy ugye nagyon hasznos, csinálja a pénzt, van is mondjuk neki, bár ugye sírt, hogy azért mégsem annyi, és hogy mennyire jó lenne, hogyha majd egyszer, mit tudom én, milyen okból kifolyólag ott mondott valami nagyon jó kifogást, akkor majd eladja 2 házát, abból vesz 5 lakást, és akkor majd él, mint Marci hevesen Tájföldön. És akkor ugye föltettük ott utána magunknak a kérdést, hogy akkor miért nem léped meg? Már most. Tehát őnála ott volt a pénz, és mégsem teszi meg, mert azért, mert egyszerűen nem tudna mit kezdeni azzal a hátradőléssel, az nagyon ijesztő tud lenni. Tehát, hogy mert azonnal fel akarjuk tölteni hasznos dolgokkal. A 4 órás munkahét nem úgy adódik meg, hogy lesz 1 milliárd dollárod, hanem az, hogy arra figyelsz, hogy mivel töltöd az idődet, hogy a munkaidő az tényleg értékteremtő legyen addig a pontig, nekem a testem szokott jelezni egyébként, hogy hol a határ, hogy amikor már nem értékteremtő a munka, és most jön az alibi munka, meg belefeledkezek, jön a nem tudom micsoda, a csinálásba, elkezdek izzadni, még az is, hogy izzad a testem. Tehát, hogy tudod azt, mit csinálsz a többi órában? Igen, na ez az, amit én, amikor az együttműködést tanítom, az idővel való együttműködést, nem tudunk mindjárt együttműködő partnerként ott lenni az életidőnkkel egyébként. Ennek megvannak a lépései. Tehát ugye egy emberrel is akkor tudunk együttműködni, hogyha előtte megismertük, ha egy az értékrendünk, tehát hogy itt sok minden más van előtte, de olyan szép a magyar nyelv, hogyha az időnkkel együtt tudunk működni,
akkor értékelem. És akkor nézzük meg ezt a szót. Érték, elem. Tehát a napunk érték elemekkel van. És az nem ugyanaz, hogy hasznos vagyok-e, hogy teletettem-e a határidő naplómat pipákkal, hiszen értékelem lehet olyan is, ami egy apró nüansznyi pillanat. De a napunk végén az jut eszünkbe, hogy Igen. ezért érdemes volt. És ugye itt a könyvben ír egy ilyent, ezt nem olvasom fel itt az elejét, hogy meg szokták kérdezni, hogy mivel foglalkozik. És hát itt hosszasan ír, hogy ez miért nem olyan egyszerű ez a kérdés. Egyébként most pont itt témáztunk ezen Ágival, hogy rólam is ugye, aki tudja, gyógyszerész voltam, és most így, hát gyógyszerész volt, most nem tudom, mit csinált. Igen, de Ománba jár. De Ománba volt dolgozni. Tehát nagyon Igen. sokszor kapjuk ezt, hogy te egyébként mivel foglalkozol. Anyukám is szokta kapni a faluba, hogy most mit is csinál pontosan Nóri. Felolvasok egy részt, hogy mit ír erre ez a fiatalember, aki a könyvet írta. Ugyan, hogy is tudnám elmagyarázni, hogy amit az időmmel kezdek, és amit a pénzemért teszek, az két teljesen különböző dolog. Tehát amit az időmmel kezdek, és amit a pénzemért teszek, az két teljesen különböző dolog. És erre mi csak bólogatni tudunk, hogy igen, ez nincs nálunk sem összefüggésben. Így van. Így van. Tehát ezt szét lehet választani, nem csak Amerikában, nem csak férfinak, hanem Igen. ezt magyar nőként, anyaként, Igen. háztartás. Mit tudom én, ezek a klasszikusok itt is futnak. Igen. Igen. Hát persze. Igen. És meg lehet csinálni, és lehet jól érezni magadat egy csütörtöki kukanapon. Kukanapon, ezt a kukanapot, ezt meséljük el, hogy honnan jön a kukanap, mert igen, ez egy jó sztori volt. Igen. Azért. Kint voltunk ugye januárban Ománba, többet magunkkal, ugye elvonulást tartottunk, és az egyik résztvevő, alias Janka. Szia, Janka. Igen, ő mondta azt, Dubájban voltunk még akkor, vagy már Ománba érkeztünk, meg mindegy. Hát egy hétköznap délelőtt. Így van, hogy csütörtök volt, vagy péntek a kukanap, és azt mondta Janka, hogy állt ott a tengerparton, vagy az óceánparton, hogy ez egy sima kukanap. És ez csak egy sima kukanap. És én itt állok az indiai óceán partján, amikor sima viszik a kukát, tehát hogy ugye kukanapon. Arra, igen. És lehet így élni, és talán behoznám ide a szándékot, a személy szerint, de majd elmondod te is, hogy tényleg az a szándékom, hogy megmutassam azt az én karakteremből adódóan, mert teljesen ellen ő a víz, én a tűz, tehát nagyjából így tudnám mondani észak-dél. De nem gőzölgünk el együtt. Nem, tehát így el tudnánk pusztítani frankon egymást, ha hagynánk, de nagyon jól tudunk így együtt levest főzni, nem? Ez nagyjából úgy néz ki. Igen, ami nem párologál. Hogy, mit mondtam? Hogy te olyan temperamentumú vagy, aki tűz. Igen, a szándék, hogy megmutassam, hogy nem, ezt már mondták, szerencsecsillag alatt születtem. Lehet. De mindenkinek van szerencsecsillaga. Igen, tehát, hogy mindenkinek megvan a saját szerencsecsillaga. Tehát semmivel nem vagyok én sem a Nóri sem különlegesebb a többi embernél, mi is megszülettünk, van az életünk, és a végén véget ér a sztori. Vannak sztoriaink. Igen. Amik eddig elhoztak. Amik elhoztak, és ugyanolyan, tehát, hogy lehetne erről is tocsogni, fröcsögni, pletyízni, hogy mik voltak azok a hátráltató, akár önsajnálattató események, ami miatt akár most hátráltathatnánk magunkat, de mi azt választottuk, hogy igenis megteremtjük ezt az életet kétféle életstílusban, mert ugye te is másképp, én is másképp élem ugyanazt az életet, hogy igenis lehetséges, most így a könyv címéből adóan 4 órás munkahéttel együtt élni, úgy, hogy az idő és a mobilitás, ami pénznemünk, és ez, amikor kimondom, ez egyszerűen
bennem egy olyan jó érzéssel jár át, hogy nem a pénzt helyezem a fókuszba. Hány évig is használtam kifogásnak, és még befigyel most is, tehát hogy nem azt jelenti, hogy nem figyel be, hogy azért állítom meg magamat, mert nincs rá pénzem, de hogy ez az idő és a mobilitás, ez nekem a mindent vívő, és ezt a könyvnek köszönhetem, hogy ezt megmutatni életjeleneteken keresztül, és még jobb lesz ez az egész podcast, csak el kellett valahogy indulni végre. Igen, hát az első adásunk, de ez nagyjából 100 órás anyag lesz. Nem, azért majd igyekszünk fókuszt tartani, de ez pont arra jó, hogy nem a tökéletességet vártuk, hogy a sminket elfelejtettük fölrakni, nincs is, tehát a hajamat sem fésültem meg, nem érdekel, mert nem szoktam, tehát nem érdekel egyszerűen, hogy lássátok azt, hogy ez lehetséges, ezt a fajta életstílust megteremteni saját magad számára, és ez nem feltétlenül kell vállalkozónak lenni, tehát a saját belső egyéniségedet fölfedezve igenis meg tudod valósítani, akár alkalmazotti szférába, tehát teljesen mindegy, nem ettől függ, ez nem a munkától függ. Még egy mondatot kinéztem itt nektek már, azt írja itt a könyvben, hogy nem kérem tőled, hogy dönts a mai élvezet és a holnapi pénz között. Hitem szerint ugyanis mindkettőt most rögtön megkaphatod. Na ezt még egyszer? Mert nem jutott el a... Jó? Nem kérem tőled, hogy dönts a mai élvezet és a holnapi pénz között. Jaj, értem. Okay. Jó? Tehát mind a kettő lehet. Hogy hát élvezed is a napot, igen. És mindeközben holnap is van pénzed. Igen. Én ugye el szoktam mondani, nekem van egy fix délelőttöm, ez a szerda délelőtt, amikor én általában a természetben vagyok önmagam csendjében. Vajon hova sorolom ezt az élvezettel töltött délelőttömet? Nagyon szeretek magam társaságába lenni, én egyébként mindig is egy ilyen csendesebb, nem sokat beszélek. A víz. És megfigyelő típus voltam gyerekkoromban is. Tehát nekem nem gond magammal lenni. Szeretem magam társaságát. Én szeretek a társaságodban lenni. Jó egyébként. És tehát meg nyilván nagyon szeretem a természetet. És mondhatom azt, hogy én élvezem ezt az időt, és tegnap is kimentem, és akkor olyan dolog állt össze, és olyan dolog csatornázódott le az én fejembe, amiről fogunk még itt mesélni, mert egy gondolat cunamiból, tulajdonképpen egy hajós hasonlaton keresztül végig is fogok vinni egy tanítást, egy 24 napos döntési és irányváltó tér indul most májusban. Tehát ebből lett egy nagyobb dolog, egy produktum, amire emberek fognak érkezni, amit én örömmel, szívvel, lélekkel csinálok, mert belőlem fakad, és tudom, hogy olyan hatással van, hogy, és ezt pénzt fog hozni. Tehát most az a tegnapi délelőttöm akkor mi volt? Igen, munka. Magammal töltött, élvezettel teli. Igen. Elárulom, hogy a végén, mikor kifele sétáltam a domtól, akkor bementem a cukrászdába. Igen. Úgy éreztem, hogy még magam, még jár érte a jutalom. És kiültem a tópartra, és egy isteni finom sós karamellás sütit még megettem egy cappuccino kíséretében. Tehát az élvezetek ne továbbját halmoztam az ott igazi föl. Édes semmit tevés, ugye? Dolce far niente. Igen. Úgyhogy amikor hazaértem, akkor lejegyzeteltem, ami feljött bennem, és tulajdonképpen estére meg is alkottam ennek a programnak a mindenjét a Canvába, úgyhogy... Így van. És ez így néz ki. Ez is egy opció, ugye, hogy ő, a Nóri, ugye ott tud alkotni teremtő gondolatokat, de egyébként ezek a szikrák akár, mert te szoktál vasalni. Én vasalás közben is jönnek? Hát nekem ugye azért nem jönnek, mert nem vasalok. De igen, más karakter vagyok, tehát nyilván én nem megyek úgy ki a természetbe, tehát nekem máshogyan, én sokkal inkább
veszem azt észre, hogy mondjuk elmegyek egy kávét meginni valahol, tehát hogy ugye én a kulináris élvezetek, vagy az, hogy kertészkedek, ugye nekem itt a kertem nyilván, hogyha van kert, akkor az egy nagyon jó opció, de számtalan olyan tevékenység, autóvezetés, hát a legjobb. Akkor megyek a gyereké, nem kell sok idő, nem kapcsolok be hanganyagot, vagy a zuhanyzás. Nyilván ez nem feltétlenül túl eko, de vagy öko, mert én van, hogy mondjuk fél órát zuhanyzok. Ez mondhatjuk úgy, hogy jaj, elpocsékolja a vizet, viszont olyan gondolataim támadnak abban a 30 percben, ami utána cselekvéssé fog átalakulni, és jelen esetben pénzteremtő, mert mi vállalkozók vagyunk, ugye ez a mi folyamataink, és ugye mi arra vállalkoztunk, hogy a saját termékeinket, produktumainkat ilyen úton, módon odaadjuk az embereknek, akik ezt értékelik, tehát értékesítjük számukra, igen. Ugye ezek a kedvenc szavaim. Igen. Én azt gondolom, hogy itt a végére egy idézettel zárom, ezt még megbeszélgetjük, de ezt az idézetet te ismered már. Aki addig nyújtózkodik, ameddig a takarója ér, annak ugyancsak szegényes a képzelő ereje, mondta ezt Oscar Wilde. Igen, ezt ma reggel olvastam. Nem tudom hol, de pont ezt olvastam, és tudtam, hogy ebbe a könyvben is benne van. Igen. Hányszor halljuk, ugye? Addig nyújtózkodj, míg a takaród ér. Igen. Mi történik akkor, ha addig nyújtózkodsz? Igen. Például, ha addig nyújtózkodsz, tehát itt van mondjuk egy ingatlan, most ez jutott eszem, egy ingatlan vásárlás esetében. Ott van a szűrő, bemész az ingatlan oldalára, és beállítod a szűrőt, neked, mit tudom, most mondok valamit, 50 millió forintod van, beállítod oda. És ha mondjuk 60 millióért van ott valami, ami igazán izgalomba hoz, ami megmozgat, és például ugye az én Essence működési folyamatom is erről szól, mert ha ott izgat, meg ott van az izgalmi állapot, ez a kíváncsiság, úristen, nekem a 65 milliós tetszik, de csak 50 millió van. Mi lehet az az út? Hogyan tudom én azt megvalósítani, mert az hoz izgalomba. Az az, amitől élnek a sejtjeim. És az túl van, mint a takaróm ér. Ott van az igazi élet, a takarón túl. Igen, de az már megmozgatja akkor a kíváncsiságodat, a komfortzónádat, a teremtőerődet. Ott történnek a csodák. A csodák, igen, a valódi élet. És akkor mindjárt eszembe is jutott, hogy igazából, ha te addig nyújtózkodtál volna, míg a takaród ér, nem mert ugye mi most ebbe az évben voltunk már Ománba úgy, hogy vittünk egy csoportot, igen. De előtte való évben Ági volt kint januárban, igen. Akkor igen. Ott még egyedül és az IBUS szervezésében egy ez a reklámhelye. Utazáson vett részt, ahol ha addig nyújtózkodtál volna, akkor nem mégy el. Nem. Tehát nem ez volt rá pénzem. Kívüli volt akkor. Plán, hát egyrészt anyagilag minden tekintetben, de ha csak az anyagiakat nézzük, akkor az az összeg olyan sok volt, hogy én abból a családot elviszem mondjuk, hát igen, egy 10 napos utazásra mondjuk Olaszországba, és én egyedül menjek el Ománba, mert a sejtjeim élnek. Nem is voltál egyedül előtte? Így van, tehát hogy több ponton túlléptem a takarómat, hogy igen. Ugye család nélkül igen. Utazni, párom nélkül utazni, hogy ez lehetett, ez már a takarómon túl volt, anyagilag sem, tehát hogy lehet, hogy másnak az nem volt sok, de nekem akkor azon a novemberi napon, 2024-ben, az nagyon sok volt. És egyszerűen annyira zsizsgett minden sejtem, hogy nekem oda ki kell menni, tudtam, hogy van valami, vagy azután lesz, hogy egyszerűen mennem kell, hogy megteremtettem rá a pénzt, és nem csak azért, mert vállalkozó vagyok. Ez megint egy nagyon jó kifogás, hogy ja, könnyű, mert vállalkozó igen. Vagy, én állásban vagyok, tehát, hogy állsz, mindenképpen meg tudsz mozdítani, mert tényleg elképesztően milyen helyekről tud érkezni pénz, és utána legyen bátorságod ebbe fektetni bele a vágyadba, mert ott még szokott jönni az, hogy oké, megjött ez a pénz, akkor nem tudom, inkább a gyereknek veszek, mert jött a karácsony, inkább tapsoljuk el karácsonyra, meg szilveszteri bulikára. Tehát választhattál volna, dönthettél volna. Ezerféleképpen.
igen, de akkor nem megyek el, akkor nincs ez az egész. Akkor nem hozott be, mert ugye januárban voltál, márciusban már a vámvizsgálat, minden igen, meg volt, és KFT, tulajdonképpen vám, KFT-t csinált, vám. tehát tulajdonképpen Igen. lehet töménes termékeket vásárolni Ágitól, mindezt március végére lehúzta. Igen. A januári inspirációja kapcsán. Igen. Megtérült-e akkor ez az út neked? Megtérült, meg hát újabb élet. Újabb élethelyzeteket teremtett, ami újabb kapcsolatokat, és aztán jöttek a töménszeánszok, jött az IBUSZ, jött az, hogy mégsem IBUSZ, hanem mi saját szervezésben, és aztán idén januárban megint ott voltunk Ománban úgy, hogy nekünk már nem kellett a saját utazásunkat megfinanszírozni, hiszen már úgymond a munkánk része volt az, hogy elvonulást szerveztünk, és a résztvevők fizették az utat, tehát ez egyszerű matek volt. Igen. Igen. És akkor ez már meg a munkát tettük bele, értéket teremtettünk, kimentünk. Kinti programok voltak, Igen, tehát nem csak a mi programjaink. Te imádom, amikor egyszer így megvilágosodtál Omán után szabadon, hogy hazaértünk már Ománból. Igen, hogy ugye minden pénzügyi dolgot én kezeltem, ugye rajtam keresztül áramlott mindent, és akkor Nórinak én vettem a jegyet, az ülést, a mindent, tehát gyakorlatilag neki csak össze kellett csomagolni, fölülni a repülőre, mondta, hogy itt ülsz, leszállt Ománba, megcsináltuk ugye a programokat, élveztük az utazást, hazajött fotók készültek, ugye igen, rólunk. profi fotósunk volt. Igen, ugye azok ki lettek fizetve, Nóri végül is megérkezett, nyilván én is, kifittyent a repülőgépből, kapott egy rakat csodálatos fotót, meg még egy kis pénzt, hogy ez még igen. Itt a matek még ezt hozta, kiköpte. Igen, így is lehet utazni. Így is lehet utazni. Igen, ez egy nagyon könnyed munka volt, mert végül is dolgozni mentünk oda, de nem éreztük azt a klasszikus fájdalmas munkát, mert hát azért ott voltak nyilván, ez egy önismereti utazás volt, tehát erre igen. Azért készültünk, meg ott is beletettük, amit igen. Úgy éreztünk, hogy mindenki számára a legjobb. Én azt gondolom, hogy a mait azt lassan befejezhetjük. Én egy kérdést gondoltam a végére úgy hagyni, hogy nem válaszoljuk meg, csak ilyen kibírjuk. Fellibegtetjük. Azt mondja, ő teszi fel a kérdést, én továbbítom, de mi az ördögöt csinál az ember, ha többé nincs ott neki ürügyként a munka, hogy hiperaktív legyen, és elkerülje az élet nagy kérdéseit? Ha nincs ott a munka ürügyként. Igen. Mit csinálunk? Igen. A napunkban. Igen. Na, ez a nagy kérdés. Találkozunk a következő epizódban.